Sziasztok, az én nevem Jason, és ez egy végigjátszásnak a leges-legelső része, amit az én új csatornámon akarok elkezdeni. Szerintem ez a kezdés elég szar lett, szóval lehet, hogy nem ezzel fogok kezdeni, de most már mindegy, nem fogom újra kezdeni, hagyjuk. Úgyhogy egy új játékot indítunk, mint Kabachán. Hogy mi? Értem. Könnyű, nehéz, könnyű, közepes, könnyű. Legyen közepes. Sem tudom milyen sorrendben mondtam, nem is abba kattingattam, hogy mit váltogattam. Bio sok, pontosével. Habci. Kiszakadt. Korgott a pacokom. Ezeket azért olvasom el, mert akkor elkezdtem a játékot, hogy hogyan fut, akkor még angol volt és nem ma, és most átolvasom még egyszer. Női hang. Ne váltogass meg gyorsan. Nos, annyi kell tudni, hogy most egy Barbiehoz megyünk, aki le akarja vágatni a hajunkat. Ez egy dolog. A másik meg az, hogy konkrétan majdnem a legkisebb grafikai váltáson van a játék, mert az én gépem nem mai, nem is tegnapi, és ez okozza azt, hogy ilyen csúnya a játék, és sajnálom, de még fültágítóra sincs pénzem, nem hogy ez egy videókártya, mert amúgy csak videókártya van gond. Tehát amit látjátok ott háttérben is azok a képek, mondjuk tiszta pixel. Pedig hát nem mondom, hogy a kisebb felbontási beállításon van, de amúgy meg ja. Ezt jól megmondtam. Csak azt nem tudom, ezt dobozhol fogok tenni. Az a Feka bácsi vagy néni hát vezet, és az bácsi, és vezet. Mikor az egy hajót. A csaj meg dumál. Én nem tudok lejjebb nézni. Meg akkor a térdembe a fejem. Nem tervezek csak 15 perces részeket. A két hülye itt hagy engem, majd visszajövök, hogyha leállgatták a hajamat. Mehetek? Ez az. Kicsit nekem fura a gombkiosztás, mert elég sok más FPS-e játszok, ami másabb beállítások, úgyhogy kicsit fura így elsőre, hát nem elsőre, ideje már játszok vele, tehát már van egy másik mentésem, de úgy értem, na aztán lehet, és fogok így hazamenni, hogy megyek azzal ott, megkötöm egy GTA feelingesen, na szóval. Legalább azt olvasnád el, mi van odaírva, nem. Egyből elkezd kopogni, meg bemegy. Biztos az volt kiírva, hogy hány óra van? Nem tudom, 9, teszem azt. 9-kor már nem. Tehát akkor még nem létezett tükör, és így nézték meg a haját az embernek. A géppisztoly meg ilyenek már vannak, de tükör az még nincs. Nem tudok enni babot. Pedig úgy szétszakadna bele, mint az elején a zászló. Felhívom anyát, hogy hazaér, és én megérkeztem. Nem, anya nem bászol. No, előbb kiírt valamit. Na. Írd ki megint. Átugrottam az ágyat. Biztos az én, mindegy, mondom. Na most boldog vagyok, már ezért megért eljönni ide. Spooky.
Megölték a fodrászt. Ó, egy cigi. Na, vedd már fel. Ebben nem lett dohány, ez igaz. Ja. Ó, és kiírja, mi van odaírva. Ha, magyarul is. Na, amúgy meg, hogyha nem lesz jó a hangminőség, úgyhogy nem hangminőség, hanem hogy hangosabb lesz játék, mint én sírni fogok. Persze nem bíróba. Na, megjöttünk. Na, azt mondja, hogy kell. Jézus a szemem. Ó, ott van egy város. Na szóval, hogy kell? Megvan. Egyszer azt, kétszer ezt, kétszer azt. De kombinált! Azt én azért fizettem 800 forintot. Nem én voltam. Jézus. Jézus. Fura egy fodrász. Az biztos. Kezdek félni. Jaj. Ne. Ó, még mit kell csinálnak? Vagy csináljuk, hogy mi? Nyisd már ki. Na, itt is vagyunk, itt van a borbérszékünk. Hát, ellenhagytam a tükröt. Azt a... mi volt az? Vizes lábas. Leülök, úgy döntöttem. Szeretném, hogyha körbevághatnál nullással, felül meg meghagynád 600-assal. Jézusom. Olyan high technológia. Tükör az nincsen, de így vágják le hajad. Nem há. Ezért gyűjtöttem rá 2 évet. Na, azt most mit tolnak az ablakba? Most nem el. Ne. Most hova megyünk? Ki fodrászhoz jöttem, nem Adrenalin Parkba. What the fuck? Ó, hajó. Tök happy zene. Jö. Még egy hajó. Angelka. Teljesen jó. Ó, ott Máltai Keri. Zászlaja. Ez meg egy... Mikulás. Magyar. Ajaj, azt elfelejtettem megnézni, mikor kezdtem el felvenni. Fú, de logikus vagyok. Ez persze nem írja ki, hogyha ránézek. Jó, el tudom olvasni, meg tudom értelmezni. Mert ki nem. Amúgy. Ez kéne hónaljam. Ezt még kell bejelentenem. Ja, csak gondoltam, szólok, hogy nem tudjátok mi ez a hang, akkor ez a hónaljam volt. És egy kezem a hónaljamon. Haladjunk már. Nem igaz, hogy ennyibe kerül egy hajvágás. Ennyi időbe kerül, nem hogy pénzbe. Pénz az csak 800 forint volt. Na, levágtad végre? Ez ilyen biztos ilyen különleges menü volt. Hajvágás özével. Kalandparki utazással. And proposed. Okát. Jusba városban. Miért nem ott vagyok? Úgy még az üdesés,
Értem? Na, enne. Ezt idegen nem tudtam. Tehát egy ideje már játszottam ezzel a játékkal, nem játszottam, játszok ezzel a játékkal, de ezt nem tudtam. Ott van pénz. Megvan. Sorsmadár vagy ez. Csár neked is. Ugye leborulok. Belépek a körbe. A kör... nem. Önként jelentkezek. Leszek, aki válaszott. Én fogom megérni az Jézus vitala. Léci. Testvérem az egyik múlt Kolumbiában. Kolumbiában minek? Édes vízibet. Most Kolumbiában vagyunk? Érthető? A néni miatt. Értem. Nem adok ki a hangot, mert azt már ki maga a csávó. David. És Zsupov. Ja, hát azt hittem fegyvert tartanak, nem kulcsot. A kulcs az, aki mi? Kulcs az oka mindennek. Ez meg egy kard, az egy pityú, az meg egy kulcs. De hát akkor jól láttam, hogy pityúval néznek rám. Keresd meg Kolumbia szobrát. Mármint azt a nagy tündérkét. Kolibrit megfogadtam. Simi. Hogy voltnál meg. Banán. Szezam tárul. Az a Kolumbia szobra. Nem akarok leúrni. Epick. Na srácok, szerintem így első résznek ennyi. Úgyhogy ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel és lájkold a videót, hogyha bármi hozzáfűzni valód van bármilyen kapcsolatban a videóval, ha más, akkor nyugodtan írd meg kommentbe, és hát sziasztok!